Különböző fogyatékossággal élő fiatalok készítették ezeket a fotókat a sóstói tóról és környékéről néhány héttel ezelőtt. Az őket segítő egyesület kezdeményezése arra irányult, hogy az ellátottak fényképeken keresztül fejezzék ki, ők hogyan látják és mit látnak fontosnak Sóstó gyógyfürdőből. A Nyíregyházi Esélycentrumban működő mozgáskorlátozottak Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei egyesülete most újabb programot valósít meg. Céljuk ezzel az, hogy maguk az ellátottak is bepillantást nyerjenek egymás mindennapjaiba, így ne csak az egészséges emberek, hanem ők is megtanulják azt, hogyan segítsenek jól fogyatékossággal élő társaikon. Amit szeretnénk ezzel elérni, hogy még több ember tudja meg és tanulja meg, vagy sajátítsa el azt, hogy hogy lehet jól segíteni, mert sajnos ez egy kicsit a képzési rendszerünkben nem jelenik meg, és ezért akartuk ezt mindenáron megmutatni. Így olyan munkatársakat kértünk fel, akik mindannyian érintettek benne, vagy az élmellátássérült, vagy mozgássérült, és ők tudják átadni ezeket az információkat, azt gondolom, hogy teljesen jogosan, hogy milyen is az, hogyha nekik jól segítenek, és mi az, hogy ő tényleg segítséget kap. A most indult érzékenyítő program fél évig tart, melyben többek között kis csoportos műhely munkák keretében segítenek szakemberek a látás, hallás, mozgás vagy értelmi fogyatékossággal élőknek. Lesz ugye egy záró rendezvényünk is a december, mikor egyrészt összefoglaljuk ezt a fél év munkát. Igazából amit mi kitűztünk célul, az az, hogy mindenféle szegmensét a sérültségnek, tehát ez most ugye a mai napon a látássérültséggel és a mozgássérültséggel fogunk foglalkozni, de minden egyes, tehát hallássérülteket is meg fogunk kérni arra, hogy nekik mi az, ami gondot okoz egyáltalán, hogy élik a mindennapjukat, mi az, amiben segítségre szorulnak. Emellett pedig szórakozási lehetőségekkel is kedveskednek az ellátottaknak, mivel a zene sok dologra gyógyírt jelent a fogyatékossággal élők számára, a következő fél év során több koncertet is szervez az egyesület a program keretében.